Hello, sziasztok! A mai videóban egy kis költözés lesz. Hollandiai Best városából fogunk átköltözni Amsterdam mellett lévő városba. Ez egy vlog lesz. Már lassan egy éve élek Hollandiában. És most a költözésnek az oka az, hogy munkaügy miatt kell most jelenleg várost váltani. Aminek nagyon örülök, mert nem nagyon tetszik nekem ez a hely, ahol vagyok. Az a neve, hogy Best. Itt van Eindhoven, nem messze. Néhány dolog, amit tudni lehet Bestről. Best Észak-Brabant tartományában található Eindhovenhez közel, ahol van a reptér is, szóval aki Budapestről érkezik, az nem messze száll a repülőgépről. Egy kisváros kb. 30 000 lakossal, amely tele van holland vidék és modern fejlesztésekkel. Anyának vettem egy ajándékot, úgyhogy lesz ma egy kis unboxing. Szeressétek a munkátokat, mert csak egy van. Mondjuk tudom, néha egy is sok, de én örülnék, ha lenne 100. Köszönöm, kedvesem. Szóval ezt unboxingoljuk. Nem értem még miért nem nyitotta ki. Tok. Most jelenleg ezek vannak az én portfóliómban. AVAX, XRP, USDT, Solana, Ethereum, Cardano, Bitcoin. De ma belevásárolok. Azt még nem tudom pontosan, hogy miben. Viszont ez egy elavult kép, mert azóta már vásároltam még. Elkészült a portfólió áttekintés, minden szar most jelenleg, de hát semmi baj, mert én hosszú távon szeretném tartani ezt az egészet. Hosszú távon pedig minden. Na, indulás, Amsterdam. Indulási fázis. Végre valahára elindulhatunk. Kis laza 1 óra. Utazás. Hey, let's go! Kocsi úgy tele van, hogy az hihetetlen. El se lehet férni. Centízve, mondjuk úgy. No vamos, anya! Jó. Jaj. Lecsekkolunk az actionbe egy kicsit. Jaj, de szeretem az action, gyerekek. Olyan dolgokat árulnak. Olyan amúgy, mint Magyarországon, ahol mi is vannak. Tudod? Forduljon jobbra. Forduljon jobbra. Nem tudom, fontos megállót kellett. Megejtem. Action. Motherfucker. Fucking action. Gyerekek, imádom az action-t. Olyan jó dolgok vannak, esküszöm, hogy megnyerném a lottót. Gyerekek, megnyerném a lottót. Az actionbe kezdenék, az hóci el. Meghalok az actionért. Gyerekek. Nagyon komoly. Imádom. Szerintem itt van a világ összes terméke, ami létezik. Gyerekek, nekem ez a kedvencem. Ezek a kedvenceim. A Best. És ráadásul itt sokkal olcsóbb minden. Vagyis hát érdemes innen beszerezni dolgokat, például ilyen magvak, vagy energiaitalok, méz. Basszus, kéne méz. Ez méz? Hallod, ez méz?
Na ezért rossz, amikor Hollandiában érsz. Azt tudod, mi az, hogy agave. Jaj, de szeretem ezeket a parfümöket. Kettőt fújok, egy óra múlva, mert azt tudom, hogy volt-e rajtam parfüm. Borzasztóak ezek a parfümök. Egyszerűen nem erős. Várjunk, csak kell vennem izét. Szemkörnékápolót. Hol van? Hát nem találtam, amit kerestem. Nézzétek csak az árakat. 1,75. Neked van még deszigoló, hogy írom én? Persze. Jó kis Axe deszigoló. Ilyen van Magyarországon? Domi, ez jó? Ilyen van, hát nekem a kék az jó. Nem, a zöld, a zöld. Zöld. Már is. Resményt az meg. Izé. Itt az Axe deszidorok, ennyibe mennek. Gyere, akkor mehetünk. Na, indulás. Hát remélem olcsón megússzuk, bassza meg. Jó kis best. Bye bye best. Bye bye best. Úton. Nem is olyan vészes. Ez Hollandia nagyon kicsi gyerekek. Képzeljétek el, hogy Hollandia nagy része a tengerszint alatt van. Az ország területének kb. 26%-a a tengerszint alatt helyezkedik el. Több bicikli van, mint ember Hollandiában. Hollandia lakossága kb. 17,5 millió. Több mint 23 millió bicikli van. És ím az összes listázott a teljes portfólió összege 249 euró. Ez pörög most bent, de természetesen diversifikálva van. Aztán hát Bitcoin van benne, Ethereum. Tudok egy jobbat, mutatok egy. Ez egy mai portfólió áttekintés, amit láthatjátok, roppantúl fantasztikus, mert nagyon mínuszban van. De semmiféle probléma nincsen, ugyanis hosszú távú befektetők vagyok. De nem ez a fő kaptafám, a fő foglalkozásom, én inkább a kereskedésre szeretnék ráállni. Sokkal szimpatikusabb, de persze, ha termelje a pénzt a kis idő, az idő, hosszú távon az idő mindig nyer. Szóval, ja. Akit esetleg érdekel jobban az én portfólióm befektetési módszereim, az megtalálja a linket a leírásban. Na puszi. Albert Heijn. Itt a kút kicsit másabb. Neked kell menned WC-re? Nem kell. Jó, akkor mindjárt jövök. Jó. Ok. Defleg majd kávézó. Na hol vagyunk már? Hol vagyunk? Hát ez nem mond semmit. Milyen város ez egyáltalán? Aha. Ez komoly. Ja, mindjárt ott vagyunk. Most is csak a portfólió menedzselés. Dehogy. Csak most adom hozzá a korábbi tranzakciókat. Ó, de jól nézett. De jól nézett ki, esküszöm. 7 perc és megérkezünk. 600 méter után. Hajtsunk ki a jobb oldali kijáraton. Igen, itt jobbra.
Very nice, very good. Hol lehet a bejárat? Na, Az ez úti vállalható. oldalon található. Ez az, Domi? Az meg nem jó, vissza kell fordulni. If you wanna say something, say enough. Ott egy nyugtókocsi. Hát akkor biztos, hogy arra. Megjöttünk, bassza meg. Hol kell? Szar. Ez tiszta szar. Jézus Isten. Menj már, faszom. Két eurós Toblerone. Azt hittem, leáll a szívem.